Kaukázus. Egy név, melyről legtöbbünknek a kefir és a juhász kutya jut eszébe. Ám hogy valójában mit is jelenthet még, azt egy sok-sok utazással töltött 2 hetes kirándulás során próbáltuk meg kideríteni. Amolyan hátizsákos turistaként. Elmegyünk az operával, és akkor megyünk a több belvárosba. Úti célunk Örményország és Georgia, régebbi nevén Grúzia volt. Az első benyomásunk egy furcsa mix volt, különféle kettősségek keveréke, melyben jelen van Európa és Ázsia, valamint a múlt és a jelen. A 20. század nagy részében mindkét ország a Szovjetunióhoz tartozott. Ennek nyomai ma is érezhetőek. Az egyik leghírhettebb diktátor, Sztálin, anyai ágon grúz származású. Hogy ez szégyen vagy dicsőség? Az nem igazán érdekli a szuvenírbögrét. Az építészetben, a terek kialakításában tetten érhető az a monumentalizmus, melyről az intenzív szovjet behatás jutott eszünkbe. Saját írásuk mellett legtöbbet cirilbetűs feliratokkal találkoztunk. Холодна біла, я вийшла. Холодна? Я дивала, Igen. Tessék, akkor neked. 70 év nem múlik el nyomtalanul. Sőt, több mint 70. Mert ami még erősebben köti össze ezeket az országokat, az a pravoszláv vallás. Teljesen természetes a kocsikban a rózsafűzér, és a kisméretű ikonok sora épp úgy, mint az, hogy valaki keresztet vet egy templom előtt a járdán, vagy egy folyó fölött átkelve a hídon.
dest nori chucht achkin mernem midari archem destel dest nori chucht achkin mernem. A történelem úgy hozta, hogy ezen a területen nem csak egy vallás hívei éltek, élnek. Az oszmán uralom elhozta az iszlámot. Az iszlám hatás a fürdőépítészetben is tetten érhető. Fürdeni persze ott lehet, ahol víz is van. És itt van. Bőven. Érdekes volt, hogy a júliusi hőség ellenére még ott is hihetetlenül sok a víz, ahol az eső szinte alig esik. Mindkét országban számtalan ivókúttal és szökőkúttal találkoztunk, és Jereván is attól annyira zöld és üde, mert van víz az öntözéshez. Sokféle ízletes zöldség, gyümölcs és fűszer terem meg ezen a vidéken. Ezeket meg is lehet vásárolni.
A piacozás és a kereskedelem szerves része errefelé az életnek. Az árukra lehet alkudni, és minimális orosz tudásunkat sikerrel egészítette ki a kofák által használt kvarc kijelzésű számológép. Az azon lévő számokat legalább ismertük. Közlekedés, extra élmény, extra kedvezménnyel. Olcsó üzemanyagárak, sajátosan értelmezett kressz szabályok és jelzésértékű, egésznapos dudálás. Széles utak, folyamatos előzgetés. Mint számos más kettősség, úgy a hagyományok és a modernizmus két arca is egyszerre van jelen a térségben. A bronzkor óta itt élő ember tevékenysége szinte minden múltbéli korszakból nyomot hagyott. És jelen van a jelen is. Vadonatúj épületek és építmények,
kortárs művészeti alkotások, szuper, modern libegők. Amiként kint, úgy bent. A hagyomány és a korszerűség az emberek mindennapjait is áthatja. Sőt, talán az egész belülről fakad. Abból a magatartásból, mely ragaszkodik ősei örökségéhez. Az építészetben, a képzőművészetben, a zenében, vagy akár a táncban. Persze ezerre megy az okostelefon, a wifi, meg a YouTube. Az utcákon sűrűn vannak telepítve úgynevezett PI-boxok, melyeken interaktív módon lehet mindenféle ügyet intézni. Bank, biztosítás, közszolgáltatás, szerencsejáték, meg ilyesmi. És mellettük talán a körte is fogy. Utunk alatt megnéztünk számos nevezetességet, és bepillanthattunk az itt élők mindennapjaiba.
Kiderült, hogy a borok őshazájában a sörfőzéshez is jól értenek, és a kvasz a helyi kóla. Láttuk a Szovjetunió örökségét és azt a tájat, ahol Noé partra vetődött bárkájával. Az első benyomásaink a Kaukázust jellemző kettősségekről mit sem változtak, és hát 2 hét nagyon kevés arra, hogy országok kultúráját valóban megismerjük. De talán ízelítőt kaptunk egy különös harmóniából, és abból az életfelfogásból, mely alkalmazkodóvá tette az embert, hogy ezen a tájon éljen. Kelet és nyugat közt, észak és dél közt, múlt és jövő közt.